Jó lesz! No! Mi van? Engedd vissza! Engedd vissza! Engedd vissza! Azért végről leszállhattál volna, boss! Az az igazság, tolhatjátok vissza, mert rossz helyen van! Ez jó mondod, hogy merre menjek. Úgyhogy mehetünk vissza! Vissza! Volna felírás! Mehet! Mehet! Megint megoldottuk! De nem jó! Most vissza! Kormányon fordítsuk kicsit. Együtt jól tudja. Jó, azaz, még egy kicsit. Még egy kicsit. Így jó. Good, nem jó, good. Good. Akkor Pistikém, köszönöm meg, hogy feltolhattuk. Kösz, hogy feltolhattam. De ezért most azért ebben egy kicsit